Hogyan töltődj fel, amikor tele van a fejed mindenféle gondolatokkal, egy csomó problémád van, vagy hirtelen nem tudod, hogy mit tegyél valamilyen témával kapcsolatban az élet bármilyen területén, akkor csinálj olyan dolgot, ami feltölt. És ez most azoknak szól, akik dolgoznak. Tehát, ha alkalmazott vagy, ha vállalkozó vagy, ha értékesítő vagy, ha coach vagy, ha MLM-es hálózatban dolgozol, rengeteget ül az ember a gép előtt, rengeteg hívást indít, fogad, intézkedik, tárgyal, stb. És néha kell az, hogy kicsit az ember feltöltődjön. Én személy szerint egyébként azt szoktam csinálni, most is lehet látni, hogy kicsit lihegek, mert egy meredek dombon megyek fel, igazából a Gellért hegyre, és azt szoktam csinálni, hogy egy jó magas helyre felmegyek. Kinézek fejemből, és akár közben már indítok is hívásokat, amik mondjuk annak a célnak az érdekében történnek, amiket kitűztem. Viszont ez, hogy jó távolra kinézek egy magas helyről, akkor az nagyon sokban hozzájárul ahhoz, hogy ránézzek magasról vagy távolabbról a problémáimra, és nagyon könnyen megoldjam őket, vagy pedig feltöltődjek, és megújult energiákkal lássak neki a munkának. Legyen neked is csodálatosan sikeres napod!